és emiatt jó dolog nem tudna történni. Ez ilyen. És akkor az anyagi világban leesnek az élőlények, és mindenki próbálja megvalósítani a lélekvándorlásban a különböző szerepeket, megélni azt, hogy én vagyok Isten. És akkor ebbe elfárad, sok millió születés után belefárad abba, hogy mindig próbálod boldog lenni, hogy mindig sehogy nem. Sziasztok, kedves barátaim! Tegnap nagyon jó programunk volt, amit látjátok a videón, amit felvettünk, és ez pedig Veszprémbe történt. Nitán Jóga tartotta ingyenes joganapot Veszprémbe, amelyik rendkívül szép hangulatú volt. A programon 120 vendég volt, és volt először előadás Bhagavad Gitáról, jógáról és karmáról. Nagyon-nagyon jó volt jóga előadás. Utána volt gyakorlat, jóga gyakorlat. Ugye, ahogy említettük, a gerinc mentén van a legfontosabb energiacsatornánk. Belégzés, emelkedsz fölé és leengeded. Belégzés, emeled, újra hátrahajlunk. Miután volt mantra meditáció, énekeltünk együtt vendégekkel, és egy kicsit meséltünk a mantra meditációról. A fő probléma, amelyikkel találkozik az ember, ez a citta vritti, a tudatnak a hullámjai, a aggodalmak, stresszek, félelmek, sértődések, és így tovább, ez a citta vritti. És mikor mi gyakoroljunk jógát, minden jogának ez a feladata, jogas citta vritti nirodha, hogy az elmének a hullámokat megszüntetése, vagy inkább harmóniába hozzása. Az első dal, amit mi fogunk énekelni most, lelki világról szól. Ezután volt nagyon finom kis lakoma, és vendégek vásároltak könyveket, főleg a Bhagavad Gita-t, szóval csináltunk felvételeket, nézzétek egy pár felvételt róla, és zseniális program volt, és remélem még sok ilyen program lesz, és látszódott a vendégekkel, milyen elégedetek és boldogok voltak. Köszönöm szépen figyelmet, és lájkokat tegyétek, légy szíves, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok meg a csengőt. Köszönöm. Adé.